Magyarország, mint tudjuk, gyógyvíz nagyhatalom. Magyarországon Európától eltérően mindenütt 30 méter emelkedik a gyógyvizeknek a hőmérséklete méterenként, ez Magyarországon 20 méterre csökken. Tehát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy Magyarországon szinte bárhol fúrunk, termálvizet kapunk. Ugye tudni kell, hogy az a termálvíz, aminek kimutatjuk a gyógyhatását, azt nevezzük gyógyvíznek. A gyógyvizeknek általában van egy általános hatása, némelyiknek van speciális hatása. A gyopárosi gyógyvíz az nátrium-kloridos, alkálihidrogénkarbonátos gyógyvíz, ez erre az alföldi régióra jellemző. Ennek a párosi gyógyvíznek magas a metakova sav tartalma, ami miatt elsősorban bőrbetegségek kezelésére is alkalmas. Természetes, mint általában a gyógyvizek elsősorban reumatológiai, mozgásszervi betegségekben hatásos, így ugye gerincbántalmakban, izületi problémákban, oszteoporózisban ajánlott ezeknek a vizeknek a használata és felvétele. Ugye az OEP évente 2x15 gyógyfürdő kezelést biztosít a betegek részére, ezt hál' Istennek általában nagy része az idősebb betegeknek ki is szokta használni. Ugye akinek ajánlott, az elsősorban ezekkel a mozgásszervi betegségekben szenvedőknek, de ugye ilyen állapotmegőrzés vagy állagmegőrzés céljából igazándiból bárki alkalmazhatja. 14 éves kor alatt nem javasoljuk a gyógyvizes kezelést, illetve hát van egy néhány ellenjavolata a gyógyvíznek, mint például a szívérrendszeri súlyos betegségek, súlyosabb bőrbetegségek, elsősorban amik gennyedősebekkel járnak, ugye az inkontinencia, az ugye lehetőség szerint ne menjenek vízbe, de ilyen a láz, az akut megbetegedés is ellenjavallata, súlyos viszeresség a lábakon szintén ellenjavallata a vizes kezeléseknek. A gyógyvíznek ugye háromféle fő hatása van, ugye maga a hőhatás, maga a felhajtóerő és maga a benne lévő oldott anyagoknak a kémiai hatása, ezek együttesen hozzák létre a gyógyvíznek a kellemes hatását. Ugye azt tudni kell, hogy ha félig merülünk, tehát derékig merülünk a vízbe, akkor körülbelül a testsúlyunk 50%-át veszítjük el, ha nyakig merülünk a vízbe, akkor körülbelül 90%-át. Tehát ez azt jelenti, hogy egy súlyosabban korlátozott, mozgásában korlátozott ember is ugye szinte hát mint egy lebeg, és ugye súlytalansági állapotában tud tornázni, ezt használjuk ki, és természetes dolog, megfelelő eszközökkel végezzük például a különböző gyógytornakezeléseket, akár izomerősítésre is alkalmas. Általában akiknek javasoljuk, azért inkább az a kevésbé súlyos, illetve közepesen súlyos. A nagyon előre haladott betegségekben ritkábban hatásos, ritkábban érjük el azt a hatást, amit a középsúlyos, illetve az enyhébb esetekben. Ugye a nagyon súlyos betegek általában inkább a műtéti kezelés javasolt, természetes dolog, ők is igénybe vehetik, csak nem fogjuk érezni vagy tapasztalni azt a pozitív hatást, ami az enyhébb esetekben. A gyógyfürdőt általában 20, maximum 30 percig ajánljuk, az abban való tartózkodást, ez a társbetegségektől függően. Körülbelül ez a 30 perc az, ami a legideálisabb idő, annál hosszabb idő általában nem jó. Ugye azt tudni kell, hogy a rendszeres fürdőkezelések mellett ugye körülbelül 5.-6. alkalommal jelentkezik egy ilyen fürdőreakció, ami egy általános fáradékonyságban, fáradtságban jelentkezik, akár átmenetileg fokozódhatnak az izületi panaszok, ami természetesen dolog, a 15 kezelést követően szépen megszűnnek, és ez a 15 kezelés körülbelül, amit egy kúrába általában szoktunk javasolni a betegeknek. A OEP kezelésben ugye a különböző kódolt kezelések vannak, ugye a 0,1 a gyógyfürdő, van a 0,3 az iszapkezelés, 0,4 a
gázfürdő, szénsavfürdő, van a masszírozás, a tangentor, vagy víz alatti sugármasszázs, illetve ugye a víz alatti gyógytorna, és ehhez tartozik még a 10-es kódú 18 év alatti gyógyúszás. Ugye a 18 év alatti gyógyúszás az nem gyógyvizes medencében történik általában, a többi kezelés az azért gyógyvizes medencében történhet. Ugye a súlyfürdő az ugye éppen a testnek a súlytalanságát, illetve azt, hogy föl lehet ugye, mintegy lógatni a beteget akár a nyakánál, vagy a hónaljánál fogva, és ugye arra kis súlyokat akasztva egy pozitív nyújtó hatást tudunk alkalmazni a gerincre, ami jó hatású. A masszírozás ugye az nem gyógyfürdőben, vagy nem a gyógyfürdőben történik, hanem az képzett masszőrök által veszik igénybe. Ugye az iszapkezelés, ami szintén melegkezelésnek számít, ezt elsősorban megfelelő régiókra, területekre szoktuk alkalmazni, nem az egész testre. Hát ezek az általánban igénybe vett és jó hatású kezelések.